Az EU csúcs találkozója több kérdéssel zárult, mint ahány válasz született, például az éghajlatra, a gazdaságra és a csúcs pozíciókra vonatkozóan. Ez utóbbi ismét napirendre fog kerülni, az asztalon szereplő nevek egyikében sincs egyetértés. A spanyol miniszterelnök szerint egyszerűen mindent előről kell kezdeni. Pénteken azonban a figyelem a gazdaságra irányult. Az euróövezet integrációjának erősítése érdekében a pénzügyi eszközök kapcsán döntöttek kisebb változtatásokról, de az EU-n kívüli fenyegetések is a napirenden szerepeltek. Az Európai Központi Bank elnöke Mário Draghi hangsúlyozta, hogy a globális gazdasági kilátások legnagyobb kockázata a kereskedelmi és a geopolitikai feszültségek. Olaszország esetében a csúcs találkozó jó alkalom volt arra, hogy az európai vezetők támogatását keresse az olasz miniszterelnök a jogsértési eljárás elkerülése érdekében. A hónap elején az Európai Bizottság figyelmeztette Rómát, hogy a magas adósság miatt szankcionálhatóvá válik. Senki sem büntethet meg minket, mindenkit, aki az asztal körül ül, tiszteletben kell tartani, és így kell közös megoldást találnunk. Az EU vezetői úgy döntöttek, hogy az Oroszországgal szemben a Krím elfoglalása miatt kiszabott gazdasági szankciókat meghosszabbítják. Törökország kapcsán erős figyelmeztetést küldtek Ankarának a Ciprus melletti tengeri próbafúrások kapcsán. A csúcs találkozó egyik fő célja egy ambíciózus éghajlatváltozási stratégia megfogalmazása volt, amelyet egy lábjegyzetre egyszerűsítettek. Négy kelet-európai ország megvétózta a 2050-ig teljesítendő környezetsemlegességi célokat. Egy másik lábjegyzet az EU vezetői számára a Brexit. Nincs semmiféle újdonság, ugyanazt egyhangulag ismételgetjük, amit már korábban is mondtunk, nem lesz újra tárgyalás. Sok munkára lehet számítani a következő héten. Az EU vezetői a G20-as találkozóra utaznak, hogy a kereskedelemről beszéljenek, miközben lóhalálában dolgoznak azon, hogy a csúcspozíciók betöltése érdekében neveket tegyenek le az asztalra június 30-áig.